Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Kedves testvéreim, Ferenc pápa ima szándéka az októberi hónapjára az, hogy imádkozzunk, hogy minden megkeresztelt ember részesévé váljon az evangelizációnak, készen álljon a küldetésre, azáltal, hogy tanúságtevő módon éli az evangéliumot. Arra hívlak meg benneteket, hogy együtt imádkozzunk. Mennyei Atyához, boldogságos Szűz Mária közbenjárása által, hogy segítsen bennünket, a missziós küldetésünkben, mint misszionáriusok, mint missziós barátok, és az egész világot átüleljük ebben a missziós rozsafőző imádságában. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennyek és földnek, mindenhelyében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, ami urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették, alászállt a poklokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jönjön ígérni élőket és holtakat. Hiszen Szentlélekben, hiszen a katolikusan a Szent Egyházat, a Szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te nevet, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes az Úrban te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki hitünket növelje. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk koráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes az Úrban te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki reményünket erősítse. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes az Úrban te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki szeretetünket tökéletesítse. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek. Miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Ó Jézusom, bocsáss meg bűneinket, ments meg mindet a pokol tüzétől, vidd a mennybe a lelkeket, különösen azokat, akik legjobban rászorulnak irgalmadra. Amen. Thank you.
örvendetes olvasó titkai az első titok, akit te szent szűz, a Szentlélektől fogantál. Ebben a titokban imádkozunk a missziókért és a misszionáriusokért. Isten áldása kísérje mindazokat, akik fáradoznak az evangélium terjedéséért. Pater noster, qui es in celis, sanctificet tu nomen tum, adveniat regnum tum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Asszonyomus Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Asszonyunk Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Asszonyunk Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Asszonyunk Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Asszonyunk Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Asszonyunk Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Asszonyunk Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Asszonyunk Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Asszonyunk Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Asszonyunk Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek. Miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Ó Jézusom, bocsáss meg bűneinket, ments meg minket a pokol tüzétől, s vidd a mennybe a lelkeket, különösen azokat, akikben jobban rászólnak irgalmatra. Amen. A második titok, akit te szemszülsz, Erzsébetet látogatva gondoztál. Ebben a titokban imádkozunk a jótevőinkért, missziós barátainkért, és mindazokért, akik is segítik a missziós munkát imáikkal és anyagi javakkal. Hé, hamare pida, jo sorg mein hai, tera naam pavitr kiya jaye, tera rajya aaye, teri ichha jaise sorg mein hai, vaise hi prithvi par bhi puri ho. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma,
és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésre, de szabadíts meg a gonosztól. Prana Maria, kripa purna, prapadere sadhe, Dhanya tu striyo me, aur dhanya tere garbh ka phal hai Yesu. Asanyusus Maria, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Prana Maria, kripa purna, prapadere sadhe, Dhanya tu striyo me, aur dhanya tere garbh ka phal hai Yesu. Asszonyunk, Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Prana Maria, kripa purna, prapadere sadhe, Dhanya tu striyo me, aur dhanya tere garbh ka phal hai Yesu. Asszonyunk, Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Prana Maria, kripa purna, prapadere sadhe, Dhanya tu striyo me, aur dhanya tere garbh ka phal hai Yesu. Asszonyunk, Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Prana Maria, kripa purna, prapadere sadhe, Dhanya tu striyo me, aur dhanya tere garbh ka phal hai Yesu. Asszonyunk, Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Prana Maria, kripa purna, prapadere sadhe, Dhanya tu striyo me, aur dhanya tere garbh ka phal hai Yesu. Asszonyunk, Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Prana Maria, kripa purna, prapadere sadhe, Dhanya tu striyo me, aur dhanya tere garbh ka phal hai Yesu. Asszonyunk, Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Prana Maria, kripa purna, prapadere sadhe, Dhanya tu striyo me, aur dhanya tere garbh ka phal hai Yesu. Asszonyunk, Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Prana Maria, kripa purna, prapadere sadhe, Dhanya tu striyo me, aur dhanya tere garbh ka phal hai Yesu. Asszonyunk, Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Prana Maria, kripa purna, prapadere sadhe, Dhanya tu striyo me, aur dhanya tere garbh ka phal hai Yesu. Asszonyunk, Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szent Léleknek, mindében, kezdetben, most és mindörökké. Amen. Ó Jézusom, bocsáss meg bűneinket, ments meg minket a pokol tüzétől, s vidd a mennybe a lelkeket, különösen azokat, akik legjobban rászorulnak irgalmadra. Amen. A harmadik titok, aki te szent szülsz, a világra szültél. Ebben a titokban imádkozunk a keresztény családokért. Boldogságos Szűz Mária közbenjárása által minden család megtapasztalja Istennek jelenlétét, az ő békéjét és kegyelmét. Otče náš, ktorý je si na nebesiach, svätý sa ime Tvoje, dojdi kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako na nebi, tak i na zemi. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Zdravo Mário, milosti puna, Gospodin s tobom, blagosloven ti među ženama i blagosloven plod utrobe tvoje, Isus. Asszonyunk, Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért,
most és halálunk óráján. Amen. Zdravo Mário, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovene ti među ženama, blagosloven plod utrobe tvoje, Isus. Blagoslovene ti Maria, Istene Sentania, in Marko Zavirettim Grešeke, most és halálunk óráján. Amen. Zdravo Mário, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovene ti među ženama, blagosloven plod utrobe tvoje, Isus. Asszonyunk, Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Zdravo Mario, milosti puno, Gospodin s tobom. Blagoslovljene ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Asszonyunk, Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Zdravo Mario, milosti puno, Gospodin s tobom. Blagoslovljene ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Blagoslovljen si Marija, Istene Svet Anja, i Marko zavjetim grešekir, moš iš halalum koraja. Amen. Zdravo Marijo, milosti puno, Gospodin s tobom. Blagoslovljene ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Blagoslovljen si Marija, Istene Svet Anja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Zdravo Mario, milosti puno, Gospodin s tobom. Blagoslovljene ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Asszonyunk, Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Zdravo Mario, milosti puno, Gospodin s tobom. Blagoslovljene ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Asunisus Maria, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Zdravo Mario, milosti puno, Gospodin s tobom. Blagoslovljene ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Asunisus Maria, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Zdravo Mário, milosti puno, Gospodin s tobom. Blagoslovljene ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Asunisus Maria, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Slavu Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Ó Jézusom, bocsáss meg bűneinket, ments meg minket a pokol tüzétől, hívd a mennybe a lelkeket, különösen azokat, akik legjobban rászorulnak irgalmatra. Amen.
negyedik titok, akit te szent szűz a templomban bemutattál. Sok az aratás, de kevés a munkás. Kéretek az aratás urát, hogy küldjön munkásokat az aratásba, mondja Szentírás. Ebben a szent titokban imádkozunk a papi, szerzetes és misszionáriusi hivatásokért. Tettétok a civilu, amikor jól vétünk a kívül. Uszoma volt, hogy újjék a kvétu, és a jöngő lecsilingívő, de csilogíva csolok bosszú. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Nukula mama lia wiyu kochari ngano kasilove. Wasumunu wapu katika kain fosi la Yesu mona wobi modi oru wasumunu wapu. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Nukula mama lia wiyu kochari ngano kasilove. Wasumunu wapu katika kain fosi la Yesu mona wobi modi oru wasumunu wapu. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Nukulama Maria, vagy ukocsávi nyalokaszilag, vaszumonu apokatika kanyvoszla, Jézus mona óvi mondjál, vaszumonu apó. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Dukulama Maria, vagy ukocsávi nyalokaszilag, Vasumunu apokatika kanyvoszla, Jézus mona óvi mondjál, vaszumonu apó. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Dukulama Maria, vagy ukocsávi nyalokaszilag, Vasumunu apokatika kanyvoszla, Jézus mona óvi mondjál, vaszumonu apó. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Dukulama Maria, vagy ukocsávi nyalokaszilag, Vasumunu apokatika kanyvoszla, Jézus mona óvi mondjál, vaszumonu apó. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Dukulama Maria, vagy ukocsávi nyalokaszilag, Vasumunu apokatika kanyvoszla, Jézus mona óvi mondjál, vaszumonu apó. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Nukulama Maria, vagy ukocsávi nyalokaszilag, Vasumunu apokatika kanyvoszla, Jézus mona óvi mondjál, vaszumonu apó. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Dukulama Maria, vagy ukocsávi nyalokaszilag, Vasumunu apokatika kanyvoszla, Jézus mona óvi mondjál, vaszumonu apó. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Dukulama Maria, vagy ukocsávi nyalokaszilag, Vasumunu apokatika kanyvoszla, Jézus mona óvi mondjál, vaszumonu apó. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Ulama kuisse lokomona lokucsile lembiokola. Mikében kezdetben, most és mindörökké. Amen. Ó Jézusom, bocsáss meg bűneinket, ments meg minket a bohóc égről, hívja meg be a lelkeket, különösen azokat, amik a legjobban rászorulnak irgalmatra. Az ötödik titok, akit te szent szőz a templomban megtaláltál. Ebben a szent titokban imádkozunk az üldözött keresztényekért. Isten adja meg nekik erőt, kitartást a hitükben és a tanúságvitelükben.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vitt minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Asszony Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk koráján. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Asszony Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk koráján. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Asszony Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk koráján. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Asszony Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk koráján. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Asszony Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk koráján. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Asszony Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk koráján. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Asszony Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk koráján. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Asszony Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk koráján. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Asszony Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk koráján. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Asszony Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk koráján. Amen. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek. Miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Ó Jézusom, bocsáss meg bűneinket, ments meg minket a pokol tüzéből, hívd a mennybe a lelkeket, különösen azokat, akik legjobban rászorulnak irgalmadra. Amen. Thank you.
az Isten elküldte Gábor angyalt Galilea Názáret nevű városába egy szűzhöz, aki egy Dávid házából való férfinak, Józsefnek volt a jegyese, és Máriának hívták. Az angyal belépett hozzá és megszólította. Üdvözl légy, kegyelemmel teljes, veled van az Úr, áldottabb vagy minden asszonynál. E szavak hallatára Mária zavarba jött, és gondolkozni kezdett rajta, miféle köszöntés ez. Az angyal ezt mondta neki, ne félj Mária, kegyelmet találtál Istennél, gyermeket fogansz, fiút szülsz, és Jézusnak fogod elnevezni. Nagy lesz ő, a magasságbeli fiának fogják hívni. Az Úristen neki adja atyának, Dávidnak trónját, és uralkodni fog Jákob házán örökké, s országának nem lesz vége. Mária megkérdezte az angyalt, hogyan válik ez valóra, amikor férfit nem ismerek? Az angyal ezt válaszolta és mondta neki, a Szentlélek száll rád, s a magasságbeli ereje borít be árnyékával. Ezért a születendő szentet is az Isten fiának fogják hívni. Íme rokonod, Erzsébet is fogant öregségében, s már a hatodik hónapban van, noha meddőnek mondták, mert Istennél semmi sem lehetetlen. Mária így válaszolt, íme az Úr szolgálója vagyok, legyen nekem a te igéd szerint. Erre az angyal eltávozott. Mária még ezekben a napokban útnak indult, és a hegyekbe sietett Júda városába. Zakariás házába tért be, és üdvözölte Erzsébetet. Amikor Erzsébet meghallotta Mária köszöntését, örömében megmozdult méhében a gyermek, maga Erzsébet pedig eltelt Szentlélekkel. Nagy szóval felkiáltott, áldott vagy az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse. Hogy lehet az, hogy Uramnak anyja jön hozzám? Lásd, mihelyt meghallottam köszöntésed szavát, az örömtől megmozdult méhemben a gyermek. Boldog, aki hit annak a beteljesedésében, amit az Úr mondott neki. A kéz és láb nélkül született Nik Vujicic mondta, döntést kellett hoznom, hogy dühös legyek Istenre azért, amim nincs, vagy hálás azért, amim van. Szűz Mária az ártatlan fiatal lány, aki bízik Istenbe, meghozta döntését, igent mond. Íme az Úr szolgálója vagyok, legyen nekem a te igéd szerint. Méhébe fogadja Jézust, hogy hordozza és megszülje Isten fiát, az örömhírt. Egyben késztetés érez, hogy végtelen örömét és háláját már a kezdetektől megossza másokkal, ezért még ezekben a napokban útnak indult, és a hegyekbe sietett Júda városába Erzsébethez. Mária hangjára, köszöntésére terjed az örömhír. A magzat lelkesedésén keresztül a Szentlélek kiáradásával és Erzsébet tanúságtételével áldott vagy az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse. Erzsébet döntött, és igent mond. Milyen csodálatosak az Úr útjai, amiket előre eltervezett és megvalósít, hiszen már itt az előképe a missziós parancsnak, amit majd Jézus megfogalmaz a tanítványok szétküldésével. Menjetek el tehát, tegyetek tanítványá minden népet, megkeresztelve őket az Atyának, a Fiúnak és a Szentlélek nevében, tanítva őket, hogy megtartsák mindazt, amit én parancsoltam nektek, és íme én veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Nik Vujicic meghozta döntését, és igent mond Istenre,
hiszen fogyatékossága ellenére van felesége, hű társa, családja, 4 gyermek boldog édesapja, van hazája, otthona, mindennapi betevője. Elfogadta Jézus meghívását a misszióra, és személyes tanúságtételével hirdeti az örömhírt, Krisztus evangéliumát, hogy Isten országa köztünk van. Boldog, aki hit annak beteljesedésében, amit az Úr mondott neki. És te hogy döntesz? Urunk Istenünk, köszönjük, hogy Szűz Mária révén a világba jött egyszülötted Jézus Krisztus, aki kereszthalála és feltámadása által megszabadítva minket a bűn rabságából, utat nyitott az örök boldogságra. Uram, te saját képásodra teremtetted az embert. Alázattal kérünk, segíts minket, hogy igent mondva felismerjünk és megláttassunk téged embertársainkban, teljesítve parancsaidat. Amen. Most álljunk fel. Imádkozzál érettünk Istennek, Szent Anyja, hogy méltó lehessünk Krisztus ígéreteire. Könyörögjünk. Engedd kérünk, Úristen, hogy mi a te szolgáid folytonos lelki és testi jólétnek örvendhessünk. És a boldogságos mindenkor Szűz Máriának dicsőséges közbenjárására a jelen szomorúságtól megszabaduljunk, és örökké tartó örömet élvezzünk. Krisztus a mi Urunk által. Amen. Oltalmad alá futunk. Istennek Szent Anyja, te gyönyörgésünket megnevezz szükségünk idején, hanem oltalmazd meg minket minden veszedelemtől, mindenkoron dicsőséges és áldott Szűz. Mi asszonyunk, mi közben járunk, mi szószólunk, engeszted meg nekünk Szent Fiadat, ajánl minket Szent Fiadnak, mutasd be minket Szent Fiadnak. Amen. Kérjük Mártól Atyát, hogy adjon rá áldást. Az Úr legyen veletek, és a veletekkel. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. Mondjuk áldást az Úrnak. Istennek legyen hála. Csatlakozott ebben az rozsaföző imádságban. Ezután szeretettel megkérünk egy kis pogácsát, és szerintem még a kivétőben. Köszönöm, hogy nem érjük szükség. My dear friends, mission partners, we are very happy that you joined us in Global Mission Rosary. All our conference benefactors and mission friends in Hungarian province, they have prayed together for the missions and missionaries during the special month of mission month. So
We will also will be able to join you when Poland province organizes the Mission Rosary, and also Germany, Austria, and Switzerland, and at the end Ural region also. So thank you very much that we are together, and God bless you all. Thank you.